tudnál engedni a gázt. Tehát ott azért gyorsan tanul az ember. Tehát ott a 32 fokban, ma a harmadiknál már úgy voltam, hogy a faszomat egy kis benzint, akkor hátlapistet valaki meglát. Rápihenek, jó? Pihenjél rá egyet, gondold végig, figyelj, hátul a súly. Itt ez a geci szar. Az fölött kell legyél. Ne vedd le, van egy kis család. Az is hátul, az is jó. Van egy kis nézetted. Nem baba, nyomja. Figyelj ide. Ugye, hogy rádesek. Ott hátul a súlyt, és már itt úgy elrogotott, hogy arra megint, és lendület, és kicsit hátul legyen a súly, hátul. Tehát állva még. Már elhoztad. Erre, ne arra engedj a motor. Nézd a Dunát! Ez az! No, megtartod, Vincsi kollega, oda sétál! Oda siet. Vincsi, átgondolta a helyzetet. Jó, a fáj a lába, nem tudsz aladni. Faszom már, bazd.